Good afternoon. Talk Yoshka number 2. It's late. Késő van. Késő van. Let's go home. Menjünk haza. Menjünk haza. A good idea. Jó ötlet. Jó ötlet. It's cooled off. Lehűlt az idő. Lehűlt az idő. A hot soup. Egy forró levest. Egy forró levest. Pumpkin soup okay? Tökleves jó. Tökleves jó. A good idea. Jó ötlet. Jó ötlet. In the warm. A melegben. A melegben. By the fire. A kandalló mellett. A kandalló mellett. We'll soon be home. Hamarosan otthon leszünk. And now, Maxie, the text once again, please. Késő van. Menjünk haza. Jó ötlet. Lehűlt az idő. Egy forró levest. Tökleves jó. Jó ötlet. A melegben. A kandalló mellett. Hamarosan otthon leszünk. Köszönöm szépen, Maxie. Szívesen. Viszontlátásra. Viszontlátásra.